Sziasztok! Charlie vagyok, és ez itt az ECG tesztek. Ebben a videóban a VX1 drip kazánnal fogunk megismerkedni. Nézzük először meg közelebbről. Nézzük tehát akkor a VX1-es drip kazánt. Semmi csicsa, papír doboz. Itt van maga a kazán. Driptől megszabadítjuk. Kívülről annyit látunk csak, hogy ez egy eloxált ház. Súlyából ítélve alumínium. Nekem már itt van benne egy régi tekerésem. De amit látunk, hogy itt a paláston nincsen levegőző furat, ebből csak arra tudunk következtetni, hogy itt van benne. Mindjárt ki is veszem belőle ezt a tekerést. Így. És láthatjuk is, ott van, tehát ez egy alsó levegőzésű dripkazán, és amit látunk még, hogy szépen kézzel tudjuk a bekötési pontokat kibecsavargatni. Most nekem egy mikrokoil tekerés van rajta, ettől én most nem fogok megszabadulni, nem bántom, hanem teszek bele egy új vattát, megnézzük, hogy hogy kell azzal beüzemelni, és milyen gőze van. Az egyszerűség kedvéért rátekertem egy modra, hogy könnyebben bele tudjam húzni a vattát. Amire szükségünk lesz, az körülbelül egy ekkora darabka. Szépen csinálunk belőle egy kis kukacot. És az egyik végét összesodorjuk. Úgy. Ha ezzel meg vagyunk, áthúzzuk. És ha ezzel is kész vagyunk, akkor veszünk egy pólót, ami közelebb volt, mint gondoltam. Itt levágjuk. Itt levágjuk. Én ilyenkor egy kicsit megpuhítom, meglazítom, és megcsepegtetjük likviddel. Ha ezzel megvagyunk, egy picit eligazgatom. Lehetőség szerint úgy, hogy ide tetejére is jusson. Úgy. És rátekerjük a kazánpalástot. Ilyenkor még föntről egy picit igazítunk rajta. Hogyha majd drippelünk, akkor oda csöppenjen rá. Sőt, még most is adhatunk neki. Úgy, hadd szívja. És akkor nézzük meg élesben, hogy sikerült. Hagytuk, hogy a vatta beszívja a lőttünket a drippkazánon. Nézzük meg, hogy most milyen ködöt ad.
Nem rossz, semmi extrém. Megnézzük egy állítható feszültségű varivolt készüléken, mit muzsikál. Legyen mondjuk egy rovari. És legyen mondjuk a feszültség az először semmi extrém, egy 4 volt, ezt mondani. Jó lesz, ezt mondjuk most is, mondjuk legyen 4-2. Jó pofán mutat egyébként nagyon ezen is. Kaparja rendesen. Kezd bemelegedni. Nézzük meg. Egy kis marok DNA. És mondjuk 9 watton. Kezd bemelegedni. Az ízeket az piszkosul adja. Nézzük pró és kontra akkor, hogy mi tetszik, mi nem tetszik. Kezdjük a kontrával. Nem tetszik nekem, hogy alsó az érzésű. És nekem kevés a levegő. Ezzel nem tudom sajnos így állítani. Sőt, a közép érintkezőjén is nem tudunk állítani. Majd kitérek rá a végén, hogy mi lesz akkor így ezzel. Kontra ennyi volt szerintem. Pro. Tetszik nagyon az eloxált alumínium felület, és nekem ez a külső palást kialakítás is elnyerte a tetszésemet. Tetszik, hogy a bekötési pontokhoz nem kell mindenféle csavarhúzót igénybe vennünk, hanem kézzel is meg tudjuk oldani. És nem utolsó sorban tetszik az íz visszaadása. Nagyon jó visszaadja a kis dripkazán az ízeket. És gőze is van rendesen egy jó tekerőssel. És akkor visszatérve a levegőállításhoz, én arra az elhatározásra jutottam, hogy felülről, tehát a kazán térből szétszedés után az alsó levegőző csövet azt el fogom tölni, mondjuk beletörök egy fogpiszkáló egyét, vagy bármi más, és szépen kimérve a külső palástom, valamelyik, de leginkább a középső borda részek közé, a lehető legnagyobb fúrószárral, én azt mondom, ilyen 2, hát jó lenne, hogyha a 3-as is beférne. Egy olyannal fölfúrom, és meglátjuk, hogy akkor mit fog ez tenni. Egyáltalán pozitív irányba fogja-e elmozdítani az üzemet ennek a kazánnak, vagy csak romlott a helyzetem vele. Én úgy remélem, hogy ezzel javítani fogok rajta. Majd egy következő videóban visszatérünk rá, és akkor megnézzük, hogy a
gőze összehasonlítva a mostanéval mennyivel lett másabb, vagy egyáltalán a kezelhetősége jobb lett, vagy sem. Itt egy referencia, gőzpamacs, visszatérünk majd rá, hogy milyen volt. Addig is azt mondom, hogy nekem ez a kazán tetszett, szerintem elég könnyen beüzemelhető és jól hangolható. A külső résznek a bordái hűtésül is szolgálnak, és a kialakítása is nagyon tetszik, úgyhogy részemről megvette magát ez a kis készülék. Ajánlom nektek is az alsó állítási hiányosságok ellenére is bátran. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Sziasztok!